Mivel elég sok volt a munkám ezen a héten, ezért ma kivételesen egy rövidebb videót terveztem, ami nem más, mint a gyíkember teória. Bizonyára mindenki hallotta már ezt a kifejezést, azonban azt kevesen tudják, hogy honnan is ered valójában. Be kell vallanom, hogy félve nyúlok ez a témához a megbélyegzés miatt, viszont mint minden elméletnek, úgy ennek a teóriának is megvannak az alapjai, még akkor is, hogyha az bármennyire viccesnek is tűnik. Szerintem roppant érdekes és felfoghatatlan, hogy mind a mai napig több millióan hisznek a gyíkember elméletben, és hűen vallják, hogy ez már pedig teljesen komoly. Ebben a videóban több millió ember gondolata került terítékre. Egyrészt azért, mert én sosem zárkóztam el, mindig is nyitott szemmel figyeltem azon emberek gondolatait, akik valamilyen szélsőséges eszmével azonosultak. Másrészt pedig azért, mert szerintem roppant érdekes, hogy egyes közösségek vagy csoportok, ez esetben több millióan milyen érveket hoznak fel akkor, amikor a kételkedők enyhén fogalmazva kérdésekkel zaklatják őket. Ígérem, nem mélyülök el a sumér történelemben, viszont ha meg szeretnénk érteni a gyíkember teóriát, és azokat az embereket is, akik hisznek ezen teóriában, akkor a sumér feljegyzéseknél kell kezdeni. Röviden és érthetően az ókori Mezopotámia területén élő sumérok arról írnak feljegyzéseikben, hogy kb. Fél millió évvel ezelőtt idegenek érkeztek a földre a Nibiru űrhajóval. De mivel az idegenek, és ahogy csak a sumérok nevezik, Anunnakik nem voltak elegen, ezért a földön élő állatfajokból több kudarc után végül létrehozták az embert, mint tökéletes szolgát, aki parancsra bármilyen feladatot megcsinált, hisz a feljegyzések szerint az ember ekkor még olyan volt, mint egy idomított házi állat. Idővel azonban az ember túlnőtt a rabszolgaságon, és az Anunnakik is megkapták a földtől, amit szerettek volna, ezért elhagyták a bolygót. Azonban voltak olyan idegenek is, akik annyira megszerették a földet és magukat az embereket, hogy közös utódokat hoztak létre, és ezek az utódok maguk a gyíkemberek. Még ha viccesnek is hangzanak a sumérok feljegyzései, vannak, akik szerint mindaz, amit a sumérok elmondanak, az mind megállja a helyét, hisz a vércsoportunk RH pozitív és negatív faktora pont ez bizonyítja. Több tudós és orvos is egyetért azzal a közeli múltban írt tanulmánnyal, amelyben azt állítják, hogy az evolúcióval és a tudománnyal nem magyarázható az RH negatív vércsoport eredete. Ez a tanulmány még azt is kimondja, hogy az ember nem egy közös őstől, és nem a majmoktól származik. Utána néztem, és valóban csak a föld lakosságának a 15%-a rendelkezik RH negatív faktorral, és azt is kimutatták, hogy az RH negatív emberek magasabb intelligenciával, magasabb vérnyomással és nagyobb hőérzékenységgel rendelkeznek. Valamint az RH negatív vérrel rendelkezőknek átlagosan több csigolyájuk és bordájuk van, mint azoknak az embereknek, akik RH pozitívak. Emellett még ott van az a D. Russell paleontológustól származó Smartosaurus elmélet is, amely azt taglalja, hogy nem zárható ki, sőt valószínűsíti egy emberre hajazó két lábon járó dinoszauruszfaj kifejlődését. De csak is abban az esetben, ha egy aszteroida nem szól bele a dinoszauruszok fejlődésébe. De nem csak D. Russell az egyetlen, aki hasonló elméletekkel állt elő, vannak olyan történészek és paleontológusok is, akik abban az esetben, hogyha nem következik be a dinoszauruszok kihalása, akkor elképzelhetőnek tartják egy olyan dinoszauruszfaj létrejöttét, aki ugyancsak egy kicsit hasonlít az emberre, azonban idővel szerintük képes lett volna az öntudatra, és idővel képes lett volna a ma ismert technológiai szint kifejlesztésére is. Ezen kívül muszáj megemlítenem a hűlőagyat is, mint biológiai kifejezést, és amely hadd ne mondjam, csak egy újabb liter olaj volt a tűzre azok körében, akik hisznek a gyíkemberek létezésében. Evolúció szempontból agyunk 3 különböző fejlődési szakaszon ment keresztül. A legelső és a legfontosabb a reptilián komplex, magyarul a hűlőagy. A hűlőagy az emberi agy legősibb része. Ez az agyrész felelős a túlélési ösztöneinkért. Például a hűlőagyunkat használjuk akkor, amikor konfliktus kezelünk, verekszünk, de akkor is, amikor az életünkért menekülünk. Az agy második legfontosabb része a limbikus rendszer, ez felel a tanulásért és az érzelmekért, és végezetül az agyunk legkésőbb kialakult része pedig a neokortex, ez pedig nem másért, mint a gondolkodásunkért felel. Mint az agy felépítésében is látható, evolúciós szempontból az agyunk legelőször kialakult része és legfontosabb része a hűlőagy, ami, mint ezen a képen is látszik, legbelül a legkevésbé sérülékeny helyen található, és amely, mint mondtam, az ösztöneinkért és az emberi faj fenntartásáért felel. Továbbá van ez az űrge David Icke, aki, hogy is mondjam, nem rejti béke alá véleményét és összeesküvés elméleteit. Ő az az ember, akinek a nevére biztos, hogy rátalálunk akkor, ha rágooglizunk a gyíkember teóriára. A következő percekben az ő gondolatait ismertetem, azokat a gondolatokat, amelyeket több millió ember követ nap mint nap, és úgy olvassák David
könyveit, és úgy hallgatják David szavait az előadásokon és arénákban, mintha ő maga lenne a korszakunk profétája. Először pár szót magáról Davidről. Fiatalon focizni kezd, de egy ízületi gyulladás miatt feladja sportkarrierjét, majd a BBC-nél folytatja, mint sportkommentátor. A sportszakmában megszerzett kellő ismerettséggel azután politikai pályára lép, és egy brit zöld párt vezetője lesz. David életében a fordulat akkor következik be, amikor Peruba látogat, hisz ahogy ő mondja, Peruban valami beindított benne valamit, és egyszer csak látomásai lettek, és minden látomását azonnal papírra is vethette. Majd amikor hazajött a kiruccanásból, megváltozott az élete, ezért mindent feladott. Kilépett a pártvezetői posztból, és ekkor úgy érezte, hogy muszáj előadásokat tartania, és muszáj elmesélnie perui látomása minden egyes részletét. A bőség zavara miatt azt sem tudom, hogy hol kezdjem, de szerintem még egy egész film sem lenne elég David gondolatainak a kiterítéséhez, hisz már több mint 40 könyvet írt, mindegyiket különböző témákban, viszont a lényeget azért mégiscsak megpróbálom összeszedni. Előre szólok, hogy nem vagyok egy David Icke rajongó, szóval ha valami lényegeset is kifejtenék David szavaiból, akkor az csak a felszínességemnek köszönhető. David elmélete szerint a földünket már évezredek óta, és jelenleg is egy olyan hüllőszerű vörösruhás csoport uralja, akinek a legfőbb célja a nyáj irányítása. A tisztánlátás érdekében a nyáj ebben a kontextusban az embereket jelenti. A nyáj azt csinálja, amit a vörösruhások a tévében parancsolnak nekik, és nem képesek önálló gondolatokra, csak ismételni tudják mindazt, amit reggel a híradóban hallottak, és megismétlik a politikusok szavait. Ezen felül a nyáj soha nem kérdőjelezi meg a híradóban elhangzottakat, csupán elfogadja és teljesíti azt. Ezen elmélet szerint a vörösruhásokon és a nyájon kívül ott vannak még a kételkedők, akik felmerik tenni a kérdéseket, és akiket manapság csak szimplán bolondnak bélyegeznek, viszont ez a csoport a legveszélyesebb, hisz ha valamilyen úton módon a kételkedők bekerülnének az elit csoportba, akkor az veszélyes lenne a vörösruhásokra nézve. Egyébként ez az utóbbi elmélet, hogyha most félreteszem az elfogultságomat, akkor nem is lenne olyan hülyeség abban az esetben, hogyha néhány szót felcserélnénk vagy kitörölnénk, hisz kb. Ahogy én látom, pontosan ugyanez a helyzet. Lehet, hogyha David szavaira, mint allegória tekintenénk, akkor sokkal több értelmet látnánk benne, ami valljuk be, hogy nem is áll olyan távol attól a jól látható mostani helyzettől sem. És még azt is hozzá kell tennem, hogy egyébként vannak Davidnek olyan megnyilvánulásai is, amellyel teljesen azonosulni is tudok, szóval nem mindig beszél olyan eszméletlen nagy badarságokat, csak tudni kell gyomlálni a sorok között. A történelmi hüllőszimbólumok is jelentős mennyiségben előfordulnak, vegyük csak például a római birodalom Genius Lociát, aki gyakran kígyóformát öntött, de a kígyó több más kultúrában is előfordul, például a spanyol pogány mitológiában, a görög mitológiában, Egyiptomban, a skandináv mitológiában, Mezopotámiában, Kambodzsában, Ausztráliában, a hinduknál és még a koreai mitológiában is, és még jó pár kultúrát fel tudnék sorolni, ahol a kígyó, mint szimbólum rendkívül fontos szerepet kapott. Ennek persze szintén megvan a maga magyarázata, de csak hogy visszatérek a videó fő témájára. A gyékember hívők szerint ez a sok mitológia, amely a kígyót mint hüllőt tartotta szimbólumaként, az mind arra enged következtetni, sőt, mi több bizonyítja, hogy az őseink valóban hüllőszerű lények voltak, vagy valamilyen szinten közük volt a hüllőkhöz, és ez a szál és vérvonal mind a mai napig jelen van az életünkben. Nem tudom, hogy ki mennyire hallott már a monatomikus arany kifejezésről, de nekem egészen idáig, mármint addig, amíg nem olvastam rá David Icke szavaiba, addig fogalmam sem volt, hogy mit is jelent valójában. Mint azt a videó elején mondtam a suméros résznél, hogy a sumérok fejezései szerint azért érkeztek gyíkemberek a földre, mert a monatomikus aranyat keresték, és ezt Mezopotámiában a sumérok földjén meg is találták, és az embert is azért hozták létre, mint rabszolgát, hogy ezt a bizonyos monatomikus aranyat minél többen tudják bányászni vagy keresni. A lényeg, hogy David is egyetért ezzel az elmélettel, és azt több szakértő is alátámasztotta, hogy ez az anyag olyan hatással van az emberre, amitől halhatatlan leszel, akár képes leszel a levitációra, és bármilyen gyógyíthatatlan betegségből is meggyógyulsz, valamint még azt is hozzáteszi, hogy ez a monatomikus arany a gyíkemberek számára is nagyon fontos, ugyanis ennélkül nem lennének képesek az alakváltásra. Szóval egy rendkívül ritka cuccról van szó, amit csak a legfelső elit használ, de ha szeretnél, akkor jó pénzért akár te is rendelhetsz belőle. Akár hiszitek, akár nem, de ezt az anyagot olyannyira sikerült Davidnek elterjesztenie, hogy egy hatalmas nagy piac kerekedett belőle, amelynek persze David az egyik reklámarca, szóval nem kis pénzeket sikerült szakítani ebből a bizniszből. Szóval szimplán bolondnak egyáltalán nem lehet őt bélyegzni, mert való igaz, hogy néha eszméletlen nagy badarságok hagyják el a száját, de az kétségtelen, hogy tudja, hogy miből kell és miből lehet pénzt csinálni. David a Matrix gyermekei című könyvében még azt is kifejti, és ez már szinte úgy hangzik, mint egy sci-fi, hogy valamikor régen egy földön kívüli faj, a könyvben David csak északiaknak nevezi őket, szóval az északiak meglátogatták a földön élő gyíkembereket, az Annunakikat, akiknek ugyebár közös gyermekeik születtek.
Ők voltak az árják. Az árják feladata pedig az volt, hogy kiemelkedjenek a nyájból, és uralkodjanak az emberek fölött. Az árják a szőke hajukat és a kék szemüket az északiaktól örökölték, a hidegvérüket és könyörtelenségüket pedig az Anunnakiktól. Legalábbis David ezt írja a könyvében. Nem nehéz kitalálni, de David ezen szavai után is kapott bőven hideget-meleget, és én most már csak azt nem értem, hogy miért kell egy olyan embernek komolyan venni a szavait, aki lehet, hogy még maga sem gondolja komolyan mindazt, amit mond. Mi van akkor, hogyha csak eljátsza, hogy komolyan gondolja, csak azért, hogy hiteles legyen mindaz, amit mond, miközben egy-egy előadás után szakadva röhög a függöny mögött a naív hallgatóságon. És végezetül még pár összefoglaló David írományaiból. David szerint a brit királyi család erejében is hüllővér csordogál, hisz több olyan videó is előkerült, ahol például Erzsébet királynő elfeledkezik Gyékember mi voltáról, és véletlenül a második szemhéjával pislog. Ezen felül ott van még az a nemrég nagyon felkapott 1988-as kijelentés Fülöp hercegtől, aki azt mondta egy interjúban, hogy ha egyszer újjászületik, akkor biztos, hogy egy halálos vírusként tér majd vissza, hogy megakadályozza a bolygó túlnépesedését. És ez egy rendkívül merész kijelentés egy hercegtől, sőt nem is tudom, hogy mondhat ilyet valaki, pláne akkor, ha a világ egyik legismertebb személyei közé tartozik. És ha már a gyékembereknél tartunk, pár hónapja én is belefutottam egy videóba, amire csak tényleg pár mondatban szeretnék reagálni, de tényleg csak azért, mert egybefügg ezzel a témával. Ez a videó egy orosz csatornáról származik, amelyben a műsorvezetőnő többször is megmutatja, hogy képes úgy pislogni, mint egy hüllő. Értem én, hogy tök jó lenne tudni fajunk származását, és azt is, hogy valóban mi zajlik körülöttünk, de biztosak lehetünk abban, hogy ezeket a nagy kérdéseket nem ez a videó fogja megválaszolni. Ugyanis ez a videó csak egy utólagos szerkesztés eredménye, és ezt bárki, aki valaha is photoshopolt már, vagy tudja, hogy mit kell ilyenkor figyelni, az rögtön levágja, hogy ez a videó nem más, mint a nézettséghajhászat, vagyis egy alapból nem túl izgalmas beszélgetős műsor nézettségének a fellendítése. És végezetül még néhány mondat a józanság margójára. Ez a szobor való igaz, hogy az ókori Mezopotámia területéről származik, és való igaz, hogy a szobor keletkezése után 1000 évvel ez a terület már a suméroké volt, viszont a sumérok előtt az ubaidok is Mezopotámia területén éltek. Habár nem ismert az ubaidok etnikai összetétele, de az biztos, hogy saját házaik voltak, kereskedelmet folytattak, voltak hajóik, szóval egyáltalán nem egy primitív törzsről van szó. Egy szó mint száz, a képen látható szobor elméletileg az ubaidoké, akik többször is torzítva, bár-már távol-keleti vonásokkal ábrázolták az embereket, és régészeti bizonyítékokkal az is nagyon egyértelműen bizonyítható, hogy az ubaidok alkalmazták a mesterséges koponyatorzítást is. Szóval egy-egy megnyúlt koponya vagy egy gyíkfejre hajazó emberi test az ő kultúrájukban elsődlegesen nem a két lábon járó földön kívülieket jelenti. Ennél jobban azért én sem szeretnék belemenni ebbe a teóriába. Őszintén nekem ennyi mese bőven elég volt mára. Valóban sosem rögöntem igazán a mesékért, csak mint azt a videó elején is elmondtam, mindig is érdekelt más emberek gondolata, legyen az akár rossz vagy jó, vagy akár olyan, mint egy esti mese. És csak hogy felrakjam a döglött halat a tortára, egy David Icke idézettel zárnám ezt a videót, amelyet ő szintúgy nem úgy gondol, mint én, mert szerint a gyík emberek a negatív gondolatokból táplálkoznak, nekem viszont sokkal jobban tetszik ez az idézet szó szerint, mégpedig idézem, a legjobb módszer a negativitás eltörlésére a nevetés és a boldogság. Köszönöm szépen, hogy figyelemmel kísértétek ezt a videót, további jó tartalomböngészést kívánok mindenkinek, sziasztok!